a tükörképemet, a falhoz vágtam, fürdőt vettem, fogat mostam, WC-n ültem, gitároztam és vártam. És ott, hogyha Komárom felől jöttünk volna, akkor jobbra kellett volna, de most már balra kell kanyarodnunk. Balra szoktunk. Igen, a feltöltéshez. Igen, de a orientációs pontok a kocsmanálom is, hogyha... Milyen kocsma? Hát, hogy melyik kocsmánál merre kanyarodunk, vagy így. Egy tudom, is ezt kérdezték, hogy vissza kell menni a főútra, és utána kell menni jobbra. Igen. Na itt maradjunk elő, jó? És akkor hát a másik irányba, arra várjál, hol vagyunk. Mondjuk, hogy a Szegvári kocsmától jobbra vagy balra. Szegvári? Szegvári, igen. Hallod, nekem azt mondták, hogy följövünk a rotundához. Tudom, hát oda jártam. Na jó van, akkor helyre. Rotundához elmegyünk, és ott pedig a VUB bank felé bekanyarodunk. Ott egyenesen ki lehet menni a töltéshez. És ott a hídmacskát. Na jó, nem akartam mondani. Hát én tisztáról azt hittem, hogy már itt vagyunk, mert itt van a víz. Ez éppen az ellenkező fel. Halom nincs rajta, igaz, de víz az van. Víz az van. Köt a szádba! Inkább! Gyertek! Vigyázzni, vigyázzni! Lassan szól, kapcsolok, letartunk! Hallgassabban, legyen jobban is! Hétvégenként 6-kor keltem, a padlót mostam, az ételt mertem, és eltanultam az összes dumád, és láttam rajtad az egyenruhád, és vártam. Rád vártam, tudod, mindenki függ valamitől, mindenki függ valamitől. Tudod, hogy mindenki függ. Mindenki függ valamitől, mindenki függ valamitől.
Egyetem. Tudom, miről kell beszélnem, a stress dance-ről. És a stress dance az egy új fogalom az egész Selye életében. Mégpedig, tudjátok, hogy Selye János doktor volt. Egy csomó mindennel foglalkozott, de az a legismertebb dolog az a stressz elmélet volt. És azt mindenki el tudja mondani általában, hogy Selye János persze stressz elmélet, de senki nem tudja, hogy miről szól. Ha nem lenne stressz, ami nem érni az embereket, akkor csak vegetálnánk, és olyanok lennénk, mint másik kis egysejtűek, akik csak így esznek, meg kakilnak, meg ilyenek. Meg szaporodnak. Persze a szaporodás se rossz, de azért jó, hogyha az ember élvezi. Ezt nem én mondtam. Sit on the beach. Her dog's talking to me, but she's out of reach. She's got a body under that shirt, but all she wants to do is rub my face in the dirt. 'Cause I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. Standing here selling, oh, and checking everything is in place. You never know.